Nem szabad. Visszaértünk. És én meg az Alfredbe haragszol még. Miért haragudnék? Mert hogy... Nem nézem őket, nem ismerem őket. Istivel nem is találkoztam soha. Isti videóit imádom. Miért haragudnék? Ezt megint valaki más mondta? De nem, csak volt egy live-od, ahol így mondtad nekik, hogy ahol meghívták ugye Manint, és akkor live-ban mondtad, hogy az... Hát, hogy most csalódtál bennük, pedig nem is volt a nagy videójukat néző. De a kavicsos résznél? Akkor kavicsokkal magyaráztam el, hogy mi ez az egész, hogy nem megköszönik, hanem még segítik azt, hogy trollokat nevelni. Kavicsokkal magyaráztam, úgy igen, ez értelemre val. Na, itt volt a Simegen, egy pár hete volt egy ilyen live. Na, melyik látott, ezt nem tudja, be volt baszva. És mit mondtam? Hát, hogy... Csalódtam bennük, hogy... Ugye Manint meghívták. Hát én ezt közöltem is. De Isti, azt nem tudom, hogy kerül ide Isti neve. Úgyhogy egy podcastben volt az Unfield-a. Az Isti az ugyanaz nekem, mint Turi Tamás. Én azt írtam Unfieldnek, hogy nem is értem, mert tőled ezt elhittem, én meg sem lepődök, hogy ez te ilyen vagy. De Istit hogy a faszba vetted rá? Ennyit írtam neki. Hogy ezt is nem volt idő, hogy is itt, hogy a faszba vették erre rá, hogy ilyenre van. Nekem figyelj, amit művelnek, azt régen úgy hívták, hogy trollok. Én troll vagyok, srácok. Ilyes. Akkor másokat basztatunk, az visszabasztat, és akkor elkezdünk egy balhé videót. Szóval most se lett volna semmi mondani valóm, ha nem ő ír e-mailt, nem ő keresve, én el vagyok. Hát a kavicsos videóban mutattam. Mi? Okos, kavicsos videó. Nem nézted meg a kavicsos videót? El vagyunk. Itt vagyok én, itt a nézőim. Némelyik elkezd videózni, vicca, kopasz, stb. Kavicsokkal elmutogatta, hogy ő a legnagyobb kavics, és jönnek a kis kavicsok, és a kis kavicsok elkezdenek videózni, és minden videós hörbitől jön. Ezt így elmagyarázta kavicsokkal. 40 faszom tudja hány évesen, 43 évesen. Hell nah, bro. El vagyunk. Ne gyertek ide bele, aki más videós, hagyjatok minket békén. Csak belejön, én visszamondom, mert olyan vagyok, hogy ez a faszom az meg írta ezt meg azt, és akkor Herbie ezt meg ezt csinálta. De én nem arról csinál videót, hogy ő mit írt, mit csinált, miért pofátlankodik az életemben. Meg ugye hát maradjunk már a izénél. Mi a faszról levéltitoknál. Levéltitok, meg a kurva Google mailen. Kibaszott Gmail. Nagy levéltitok, tényleg. Van a levéltitok, ugye az egy privát dolog, YouTube-on kívüli, belüli, túloldali. Igen, a Google ugyan azon a szerveren megy át a levél, mint a kurva videód amúgy. Dumálgattok, aztán a videóban meg csinálod a kelkáposzta főzeléket. De az, hogy a másik privátban mit csinál és azt kitenni, hát Kuhár Bence jut eszembe. Akkor volt az, hogy azt hittem nagy haverom, mesélgettem neki a párkapcsolatomról videóüzenetbe. Azt feltöltötte a YouTube-ra, bazd meg. Hál' Istennek! A Kuhár Bence! Hát bűncselek meg. Ez a kutya már megint faszom. Lehet, hogy pórász kéne rá amúgy. Ó, gyere ide! Magyar jogszabályok, sajnos nincsen erre szigorítás, ugye letten bárkinek írhat sajnos bármit. És azért azt tapasztaltam, hogyha bárki... Annyira adom, hogy trollkodik a gyerek is vele. Amikor már az ember abból él, akkor már ott a hitelrontás. Az ugye nem a Ezt megtetted magadnak, haver. nézőkre tartoznak, az ilyen dolgok, az már a bíróságra. Igen. Akkor másnak a keresetét, nem, ezt nem szabad sehol a bolygón, hogy másnak a megérhetésével játszani. Igen. Nem celluxozhatom be, vagy pillanatra ragaszhatok be a kulcsukot a kocsmára, hogy reggel ne tudjon kinyitni, nem tud eladni sőt, ha... Hát, hogyha kocsmáros pedofil, akkor szerintem eléggé jó ötlet amúgy, ez amit így felvázolt. To be honest. Azt erre az a Mani gyerek megmondta, amikor ezt a hasonlatot mondtad, mert emlékszem, hogy a hentest mondtál, hogy a hentesnek nem ér forrasztozom be a kocsit, hogy én kérésre mondta, hogy ez hülye, mi ez a hasonlat? Szerintem meg tök logikus ez a hasonlat, hogy hát, hogy ő is ott dolgozik, neki ilyen ez a munkát, és ő most azon van, hogy tönkre vágja, de miért? Nagyon jó. Mindig ilyen információkat tudok, mert előbb mondtam, hogy nem mesélj semmit a videókból. Nem szabad mesélni abból, amit én mondok, ő nem nézi meg. Hát,
Még mesélni se szabad. Kár, hogy nem kérdeztem meg, hogy szoftvert lopni szabad-e. Persze, letorrentezed a Photoshopot, teljesen. Ő azt mondja, hogy cégként üzemel a Herbie, szóval, hogyha cégként üzemel, akkor jogosan meg kell venni a szoftvereket. Simán ezért is fel lehetne nyomni. Ez ugyanaz. Igen. Valaki abból él, amiből él. Tök mindegy. Valaki biciklizni tud, mint a Igen, csak válnak, hogyha valaki a testéből él mondjuk, akkor annak nem szabad beforrasztani a lyukát, hogy tudjon baszni. Ez egy tök jó hasonlat volt, ugyanezt csinálom a Herbie-vel. Be akarom forrasztani a Herbie seglyukát, itt a hasonlat. Azt azzal nyeri a pénzeket. Kiszúrod a kerekét, ugyanaz. Mintha valaki az interneten él abból, hogy videózik, és nézőket távolítasz el onnan, mert rossz hír keltesz róla. De őket magáról rossz hírt azzal, amit csinál. Ain't no way! Hogy lehet ilyen buta valaki, hogy nem érti meg azt, amit ő a saját szájával kimond valamit, föltölti az internetre, és ha letörli, akkor az olyan, mintha meg se történt volna. Geci! Mióta törődsz vele, szerintem azóta azért megy oda néhány ember, szóval még nézettséget is generálsz neki, úgyhogy jó szar vagy. Igazad van, nézettséget generálok neki, 6 órája 1000 ember, 1500, 3000, 2000, 1000 ember, 2500, 2000. Most én megnézem az én videóimat, 51 000 Herbis videón, előzőn 45 000, az előttin 110 000, igen, ezek az ő csatornáim vannak, ezek a megtekintések, nem az enyémen, szóval rossz vagyok. Tehát tényleg azt hiszed, hogy van olyan ember, aki megnézi az egy, és több mint, faszom tudja, már 3 órányi content fixen van amúgy a Koldusra a csatornámon, nem több. Megnézi valaki ezt, és átmegy a Herbie csatornájára, azért, hogy megnézze ott is, vágatlanul, ugyanazt. Szerintem nincs ilyen ember, aki képes lenne megnézni ezt anélkül, hogy kommentálok rajta. Annyira kurva unalmas. És amúgy nem mondtam, hogy ne nézzétek, hát nézzétek, de nem bírod ki. Az agyad nem bírja ki a sok szar kontentet. Nem tudod megnézni egyedül. 10 percnél tovább nem fogsz bírni nézni egy Herbie videót. Oké, de ezt nem kell a személyére ráfogni. Ez karaktergyilkosság. Karaktergyilkosság. Az olyan kemény szavak vannak, hogy... Szakma. Akkoriban nem volt ez annyira divat, mint most. Nekem még az Semmi. 880-as. Hát igen. De a 860-as van, és csalódni fogsz ebbe, hogy fotózgatni az Instagramon, akkor gondoltál már arra, hogy mi lesz veled felnőtt korodban? Gyerekek, feleség, akármi. Miért neked hol vannak, Herbie? A gyerekek meg a feleség. Hol vannak, Herbie? Mutasd meg őket, egy képet mutass róluk. Még ennél is jobban megadóztatja. De most itt a elkezdődik dolgozni, nem lehet, vagy csak egy hivatalos munkában De nem. nem úgy volt, hogy a gyerek amúgy meleg? Várjál már, hogy az itt még nem derült ki? Szerintén van, nincs adója az embereknek. Szerencsére. És utána, Hát, ja, de még ezt sem hallottam. Azért, mert tudatlan vagy. 25 év alatt nem kell adózni. 25 év alatt nem kell adózni. Geci, ez az affektálás, ez annyira megöl amúgy, ez annyira... Olyan tajparsz ez az ember, Geci. most van, de ezt idén vezet végre. Hogy jó a nyáron, hogy 25 év alatt eltöröltek minden adót. Januárban. Valaki dolgozik egy helyen, mondjuk a Mekibe, és ott egy idős kap, egy 25 év feletti kap 180 000, akkor egy 25 év alatti megkapja a bruttó 250 000. Jó, de mint vállalkozás, hogy te az Instagramon fotózkodsz és pénzt kapsz érte, az már nem olyan, hogy munkaadód van, hanem egy egyéni vállalkozó vagy. Ott Először okosat mond a Herbie? Jegyzeteljetek be az meg, mert a történelem során most fog ilyen először történni. már eleve van adója. Akkor is, ha nem keresel vele pénzt, akkor is be kell fizetni a TB, ilyesmi. Mert ugye azt nem magad után fizeted a TB-t, hanem mindenki másért. Igen. És mikor lettél, hogy 15-ben lettél egy vállalkozó? Ja, és Honnan tudsz mindent? 2015-ben volt az a videóm, hogy vállalkozó lettem, ott pápán, anyáméknál. Jó gyerek a bódja, okoskodus. És előtte 2 évig új videót, hogy nem volt semmi, és akkor a NAV keresett meg, hogy ez így most hogy van, hogy ez működik. És még nem is a YouTube-ot mondták, hanem rámutattak a honlap. Ez is az én videómból tudja a gyerek amúgy. Volt honlapon. Igen, volt. Ott rámutattak a PayPal logóra. Ja, Ez itt mi? Hogy támogatás.
Mondom, hogy mi a nézők küldik, hogy legyen videó. És akkor mindig A PayPal-dal nem lesz semmi gondja a kibaszott NAV-nak, ez akkora fasság. vállalkozónak kéne lenni. És akkor ott kezdődött az egész, hogy ez akkor hogy van, és akkor mondták a Katát, havi 50-et kell fizetni, és akkor békén hagyunk. Látom. És akkor azt a 2 évet, amit amíg nem fizettél, azt, mert ugye 2012-től lehet pénzt keresni a magyar ügyekon, ugye 13, 14, 15, 3 évig volt az ugye, hogy így nem volt. És tényleg az adózás az egyetlen dolog, amiről tud vele beszélgetni, ne idegesíts meg. Változós, és akkor azt a 3 évet ki kellett fizetned neki. Igen. Tényleg? Nem. Jött egy büntetés, hogy 100 000 forint. Ja. De úgy hogy alszik az ember, utólag ki lett számolva, hogy mennyit kellett volna adóznom. Akkor még ugye nem volt az, hogy katás vagy akármi, vagy mert nem Figyeljétek. voltam semmi. Figyeljétek, Kiszámoltuk a százalékát, hogy mennyit kellett volna adózni, és azt elutaltuk a NAV-nak. többet utalt, mint a büntetés, amit kiszabtak. Ennyire jó ember a Hörbi. Ő ennyire jó ember. Bocsánat, és akkor utólag, mert hogy ez egy jó pont náluk, stb. De nem kért. Ez egy jó pont náluk. Biztosan. Ő emeli fel az államot. A NAV-nál jó pontokat kell szerezni, vágod? Azt hiszi az ember, hogy így faszon piros pontok alapján működik. Ilyen nincs. Ez nem Kína, hogy social kreditek alapján működik, meg piros pontok alapján, bazd meg. Akkor nekem az ott van, ugye a Hanem már meg Na, beeshetett, hogy persze nyilván itt volt. Az a valét meg. hát csak mesél. De miért ne lett volna így? Hát meg Azért, mert ez nem egy hihető sztoriát senki nem csinál. értem. Miért hazudnál? Meg egy ilyen dologról. Főleg, hogy égő. Hát igen. Égő. Akkor már azt hazudnám, hogy csak 100 000 volt a büntetés, az közben 1,5 milliót le kellett volna adóznom 3-4 év alatt. 1,5 milliót kifizetett úgy, hogy neki csak 100 000-et szabtak ki. Neki köszönhető a GDP növekedés. Fix. Azt a kurva. Hát, Kifizettük, hogy ez egy jó pont, ráadásul készpénzbe ott helyszínen. Emlékszem még mankó. Elég gyakran szokott hencegni azzal, hogy felsőbbrendű, igen. Hát akkor belekerültem ebbe, hogy anyám férje az pont Ja, azt néztük szerintem, ezt a ilyeneket videót. intézett külföldi katonáknak, és ő nagyon szigorúan vette, hogy ő körülötte minden rendbe menjen, és én is ő körülötte vagyok, hisz a feleségének vagyok a fia. Azt már vitt is be, hogy ezt kifizetjük utólag, kész, stb. Mindenről legyen papír, ott legyek a gépbe. és volt enni, hogy a nokedlik megrongáltak az üzét, a kapudat, rugdosták meg mindent. Annak végül mi lett a vége? Veszprémbe Vica vitt meg a férje a tárgyalását. Volt egy nő a nagyasztalnál, az kész. Ugye nekem azt nem kellett úgy intézni, hogy bemegyek és feljelentést teszek, mert pont nem voltam itt. Igen. Hanem Anikó, arra néztem már a házadra, azt Nem voltam itthon. Én úgy emlékszem, hogy otthon kuporgott, és mondta magáit, miközben rugdosták a kaput. Én nekem így rémlik. küldte a videót, hogy be van dobva a kuka, meg be van hajolva a kerít, a kapu. Én meg ott mázán ülök a falun, Hát mondom, ezt nem hiszem. mi a fasz történik sürege. És akkor én csak átküldtem amit ő küldött, továbbítás Messengeren az itteni, akit mondtam, hogy először ismertem meg. A rendőröknek Messengeren küldő bizonyítékokat, amúgy nagyon kőkemény dolgok mennek itt Sümegen. A Zoli nyomozót, és akkor ő is írt, hogy hát ez már tényleg nem vicc, nyugodtan maradjál, nyaraljál, intéztem. Hazajöttem, már jött a bojszos ember, hogy majd ő felméri a kárt, gondolom lakatos, akkor mondták, hogy ez kb. 60 000 forint, stb. És eljött az az idő, mikor be kellett mennem már a rendőrségre, és ott mondta a végig, el kellett mindent mesélni, meg megmutatni a videókat, mert ugye a külső kamera vette a dolgokat utána, hogy mi legyen, hogy bíróság, vagy hogy hívják, kibékítő, vagy mit tenni, ilyen kis alacsonyabb szintű kis tárgyalás ott a nénivel Veszprémbe. Nem legyen, az még fiatalokat. És fiatalkorúak börtöne, meg ilyenek. Ja, nyilván egy rongálásért börtönbe zárnának valakit, kinek hiszed magad, ember? Azért, mert valaki megrugdalja a kapudat, szerinted börtönbe fogják zárni. Hagyjuk már. Szerintem az Orbán Viktor kapuját rongálná meg valaki, akkor lehet. Akkor lehet. Oda lementünk, ugye az egyik az apjával jött, mert még nem volt 18, 17 volt. Miért csinálták, stb. Megbánták ezek a tipikus dolgok. És akkor mondta az apja, hogy de legalább az utat hadd fizessen ki, mert mondtam, hogy nem kell fizetni, haver meghegesztette, azt közben annak is fizettem. De úgy voltam vele, hogy majd ne a bírós, a tárgyalás csikarja ki tőlük a pénzt, hanem a szívük. Mondtam, nem kell A szívük.
Jaj, annyira jó ember ez a Herbie. De akkor legalább a viccának a benzint. Nem kell lassan, úgyis erre jöttünk volna. Szóval tök toleráns voltam végig. Volt egy ilyen nyilvános bocsánatkérés. De én már aggódtam, hogy hol kint van. Kimentem, de utána bevallom, én vártam arra, hogy egy boríték van egy 20 000-essel a postaládában, mert na. Várt arra, hogy egy boríték van egy 20 000-essel a postaládában. Arra várt! Hát bazd meg! Én meg bazzák féltem kopogni. Hát én azt hiszem 20 000-et, mennyi istenes, majd megmondok, mennyit fizettem neki. Meg ugye vettem 30 000-ért biztonsági kamerát, plusz egy csomószor nem tudtam lájhozni, hitelrontás, stb. Az hitelrontás! Egyáltalán nincs tisztában fogalmakkal, geci. Az hitelrontás, hogy valaki megrugdalta a kapuját, és ő a saját idejét nem tudta úgy beosztani, hogy a szétrongált kapu mellett tudjon videókat csinálni. Az hitelrontás. Hát ez hülye. Ez hülye, elment az esze, bazd meg. Minden létező módon visszautasította a kártérítést, és utána várt. És utána várt, hogy mikor jön a pénz. Kajak. Teljesen off. És ott ez 3 hónapig tartott. Aztán ennyi volt, hogy még Priuszuk se lett, mert nem a bíróságon volt elintézni. Van egy kóírta ugye a könyvben. Tehát megint púci voltál. Mert féltél, hogyha bírósági ügy lesz, akkor jönnek megint. Szerintem inkább ez lehetett mögötte, nem? Meg ez például kötőjében is nagyon otthonban, itt én a sajátos volt. Egy ilyen prototípust adott, aminek még hajlékony a borítója, nem kemény fedeles. Amit ő megírt, az kész. De nekem nincs, de most majd akar, mert akik itt voltak, akiket kérdeztél, mégsem nokedlik, azok venni akartak, de pont minden zárva volt. Nem tudtak venni Herbie könyvet, milyen nagy kár. Aztán ráírt a monitorra, hogy nincs egy eladód nekik, azt mondja, én meg pont nem vagyok itthon. Na erre az esetre majd egy párat leviszek hozzá. De nekem úgy nincs így. Szóval tőlem nem lehet rendelni. Egy párat levisz, és akkor oda mennek hozzá, és készpénzben odaadják neki, és ezt hogy számlázza le a Herbie? Leszámlázza ő? Ezt ő nem is számlázhatja le? Én ezzel semmit nem foglalkoztam. Amikor Láttuk, hogy megcsinálták, hogy ezt. már láttam. Hát úgy, hogy Anikó töltötte fel shorts videóba YouTube-ra. Ja. Onnan tudom, hogy ott van a könyv már a Sümegibe is. Hát Sümegen is árulják, keci. Sümegen nem utálja mindenki, mint a szart amúgy. Lehet megveszem most. Rajta. Nyugtát hagynál a Nikó? Ó. Akkor jó megy a hátam mögött a dedó. Hülye példa a hentes beragasztásra. Most mondta, hogy nem szabad arról beszélni, amit én mondtam, és elkezd erről lúpolni. Majd biztos kifizették a navot, meg ilyen. Mindenki magából indul ki, hogy lopcsal, hazudik. Igen, mindenki, bro. De hogy lehet Még te is? úgy aludni, bazd? Én ezt se értem, hogy pénzt kérni fotóért. Még szerencsé, hogy nem nézsz neked, mert Nem érti? Pénzt kérni fotóért. Ő nem érti. Ő szerint a fotósok azok annyit csinálnak, hogy megnyitják a kameraappot, és így ennyit csinálnak, hogy ennyi. És fotós vagyok, bazd meg. Ő ezt hiszi, hogy a fotósok csak ennyit csinálnak. A fotósoknak ingyen kéne dolgoznia. De az ő videóiért küldjék a pénzt az emberek. Hát ezt nem hiszem el. nagyon felértettem volna magadnak. Ilyen kis infókat tudok, mint amiket te mondtál. Ugye mégsem nokedlik előtt volt itt 3 srác faluból. Nagyobb kosarasok, úgy hívtuk őket. És azok is annyit mondtak, hogy megnéztük azt a videót, és úristen, ez nagyon buta. Mondom, nem mesélj többet, és nem mesélj Én vagyok. Még a nevemet sem mondtak. Én Voldemort vagyok. Halljak meg. többet. Szóval ilyen kis infókat tudok, hogy nagyon buta, hülyének állít be, meg hogy hazug vagy, meg ilyesmi. Vicca mondta, hogy azért hisztizik. De miért nem nézi meg, amit mondok? Miért nem tud eljutni az agyáig, hogy ez így... Mert te nem ismered. És azok a kis infók vannak, hát ebből nem tudok véleményt mondani. Most ha itt ülne, akkor is nem megy meg. Én leülnék vele beszélgetni amúgy. Nagyon szívesen, de hát nem lehet eljutni hozzá.
így. És te a egész videót nem fogod megnézni, ugye? Én nem támogatom az ilyen internetes trollkodásokat megtekintéssel. Ez ilyen elven, vagy nem tudom. Költsd a YouTube downloaderrel. Nem szoktam. Hát ez hitelrontás, hogy rólam beszél rosszat most a mondja, ez a hitelrontás. Minden, ami igaz, úgyis ott van az én csatornámon a videóban. Az vagyok én. Nem szakad le a plafon? Csak az igazság van az ő videójában. Hát, tesó. És ha én azt mondom, hogy az történt velem, hogy befizettem a NAV-ot, és valaki más csinál egy videót, hogy ez hazudik, és azzal mit kezdjek? Vagy te mit kezdenél ezzel? Ja, ennyit mondtam 1 óra alatt. Ez volt minden, amit mondtam az 1 órás videóban. A több 1 órás videóban mindig, csak ezt mondtam. Ezt mondtam végig. Én azt, hogy videót, hogy mondtam, de igaz, hát az már magyarázkodás. Úgyis a NAV-ra tartozik, nem rá. Hát ez nem igazán. Lenne elég sok megmagyarázni való itt azért, nem csak ez az egy dolog. De hát ha magából indul ki, akkor eléggé meg fogják baszni egyszer a NAV-nál. Hát igen. És téged is kicsit figyelmeztetlek, hogy egyszer bejön a levél, hogy küld el a bevételeket. Ezt akkor majd ott fogsz makodni. Szóval jobb, ha inkább elmész, már nem sok megy nekik, hogyha még keveset keresel, de Fulgencio atya mondja, Jobban takarodj a kurva anyádba, vagy tényleg utólag a félmilliók, az meghökkensz. És ott a legújabb hír, hogy a Radicskötire ráhívták a NAV-ot. Pontos 64 mondja, ki a Hegudvörök. Na mi a véleménye a Ravdis Petiről, nézzük. Erről hallottál már? Nem. De bazd meg a live-omnál valaki írt ilyet, hogy mert én mondtam, hogy ja, szinkronizálni akartunk a mégsem okedlikkel, és hogy de jó lenne valami szomszédok, vagy mit mondtam. És valaki írta, hogy hagyjad már, nehogy mánasz rak be, mert a MTA még a sushi miatt is átküldi. Igen. Akkor az nem viccelt. Nem, a sisit tényleg ráküldték a Radicskötire NAV-ot, Köszi Szabot Nexon. feltöltötte még 16 őszén egy Ja, meg amúgy Kekadósának is köszi a biteket, csak nem láttam. egy ilyen 1 perces részletet, és 18-ban figyelmeztették, vagy 19 elején, és most küldték rá csak a NAV-ot. Ez hogy a faszban van, hogy a NAV megy ki, azért, mert csinálta egy 1 perces produktet a sisiből. De erről onnan tudsz, hogy erről csinált videót? Igen. És azt már szabad? Ha? Szóval erről már szabad videót csinálni, hogy mi történt? Igen. Miért ez? Úristen, miért? Hol élő amúgy? Volt egy rendszerváltás, Herbie. Ő lemaradt róla? Ő ezt tudja amúgy? Hogy nem jön már a fekete autó elvinni, hogyha beszélsz az interneten dolgokról? Vagy ő erről így lemaradt? De az MTA-nál volt ilyen nekem, hogy büntetlen sztrájkot kaptam a YouTube-tól, mert Mézga Gézát szinkronizáltam. És emlékszem, utána rákerestem, mert ott volt egy név, hogy kiintézte ezt a YouTube-nál, hogy én utána, mit tudom én, 3 hónapig nem tudtam videózni. Hát mentem a másik csatornán, és találtam ilyen riportokat a fasziról a YouTube-on. És emlékszem, hogy Fehérváron konyhába fikálsz, hogy ez hogy néz ki, meg mekkora buta, meg milyen, meg a kurva anyját, nincs jobb dolga. Hát igen, ez hogy néz ki, meg hogy a kurva anyját, ez 2 nagyon jó érv, amit felhoztál ellene. Ezek észérvek. Csak a szokásos. Meg se lepődök. Miért nem röhögött egyet, inkább hátradőlve, Mindenki magából indul ki, amúgy igen, visszaértünk, ördögi kör. Mindenki magából indul ki. Szociológusnak, pszichológusnak, szociális munkásnak, vagy családsegítőnek mennyire lett hasznos a csatornája, ahol belát egy alkoholista mindennapjaiba, agyi, szociális leépülésének folyamatába. Amúgy lehet, hogy tök jó csatorna lehet ezért. A Herbie nagyon jól bemutatja, hogy épül le az agya. más idők voltak 2012-ben, 3-ban. Meg az is számít, hogy hányan nézték meg. Hát igen, hogy Radics Petit azt hát egy 1000-szer annyian nézik, mint téged, de nem 10 000-szer. Hát süsű miatt berontatek. Igen. Egy bodrogi forog. Ha már adtad, hogy halál. Azért Vágó István halála engem eléggé lesokkol. Ahogy hagyjad. Nekem ő volt a másik Tuli Tamás, ott egész nap. Bro, na jó, végem van. Öljetek meg, geci. Öljetek meg, kajak. Turi Tamáshoz hasonlítani a Vágó István, tényleg? Itt. Na hát, ezt nem akarom tovább nézni.
Nem, egyszerűen annyira szánalmas. Mindig azon gondolkodok, hogy mikor fogom, nem tévézek. Tamás kicsoda, nem tévés ember, egy kibaszott youtuber, egy öreg ember, aki YouTube-on ugyanazt csinálta, mint a Herbie kb. Kicsit értelmesebb, picit. Fogkefe, 120 forint helyett csak 100 forint. Ami akár még jó is lehet, mert ugye... Besokkolt. Álszent. Annyira álszent. Egész gyerekkoromban ő volt a quiz professzora, az IQ, amikor épp nem hülyeségre vágytál, hogy most teletubbiekot mászkálnak, akkor ment a Vágó István, a Barkóbával kezdte az életembe, volt egy olyan műsor. Nem tudom, mi volt a címe. És voltam is, hogy egyszerre ment egy műsor. Akkor hogy lehet két ilyen színvonalon eltérő műsor egymás mellett vetíteni? Hát úgy, hogy az egyik az más közönségeket érdekel, pont, hogy azért kell ugyanakkor vetíteni őket, mert na jó Istenem, hát itt az IQ találkozott az IQ-val, vagy az EQ-val találkozott inkább, mert Herbie hangosabb. Nálunk, hogy Big Brothers, Ja. hogy mi a faszom volt az. TV2-n kezdődött. Ezeket úgy utáltad, és nézted soha az ilyen Big Brother dolog. Big Brothers első részét láttuk. Az anyám nézte, mi meg fiatalon, hát ő nézi, úgy csak ott ültünk. Big Brothers. Mert ezzel meg se lepődök, hogy rosszul mondja a dolgokat. Jó, el kell engedni ezt a videót. Ez halálos, geci. Két hangjelzés között kell átfutni az egyik vonaltól a másikig. Haló? Írjon be egy egyest. Még nem is mondtam semmit. Nem is mondtam semmit, vágod? Na jó, le kell killelnem a vibe-ot. Mert képzeljétek el, hogy most van az a hónap, amikor ki tudom bannolni azokat az embereket, akiket homofóbnak tartok. És ez egy indok, hogy kibannoljam az idiótákat. Szóval itt akkora purgatórium lesz, hogy a kedvenc hónapom. Jobban vártam, mint a karácsony. Felkészültem arra, hogy mindenki lebuzizzon engem, és ki tudjam bannolni őket. Ez real. Égest fel az zászlót mögötted! Csá, Bence gyerek 1, 2, 3. Neked is szia, bazd meg! Mi a bajod a szivárvánnyal, Bence? Most mondd meg. Egyéb dolgok is vannak itt. Mutatom. Jöttek az erdélyi felszopók a Herberthez. Erdélyből jöttek. Már másodjára a hölgy elméletileg már volt kemoterápián, és rákos, és kopasz, tehát ez egy paróka. Azt hiszem, hogy valahol ezt meg is mutatta a vodba, de nem tudom, hogy ez így real vagy nem, mert azt a klippet én pont nem láttam, de ez, ami itt ki van válogatva, ez nagyon jó anyag, szóval ha szeretnétek felbaszni magatokat, akkor ez nagyon jó lesz. Miért volt? Rákos szegény. De így áll hozzá. Azt mondta, nem mondjam el, szerintem most azért, de most berúgtam, most már mindent elmondok. Berugott, most már mindent elmond. Jó hallod? Csak úgy elmondja ezt. Azt mondta, nem mondjam el, biztos azért nevet. Igen. Ez annyira köcsög. Kellemetlen? Hát ez egy kicsit több annál szerintem. Ez egy kicsit több, mint kellemetlen. Az a helyzet. Kemoterápia. Itt ő amúgy a barátja ennek a hölgynek, a párja. Eléggé nagy kaknak tűnik, nem közöttük ül amúgy. Nem tudom. Én közéjük ülnék inkább. De hát figyelj, nem tudom. Tűri eléggé. Egy kaknak tűnik az arc tényleg. Hű, hallod, a kommentek is biztos nagyon jók. Nézzük. Ez van. Ezen röhögni, hogy meg fogsz halni. Hát ez hű. És akkor miért hiszik azt, hogy be vagy kokainozva? Ez az elég kemény, nem is fix, hogy meg fog halni amúgy, nem minden rákos ember hal meg, de azért ez így... Ja, nézzétek a csávó fejét, szerkényből nézős forma a Pali. Hát egy kicsit olyannak tűnik, igen. Vágjátok, hogy minden hotelban van egy szék, aminek is semmi haszna nincsen, vágod? Ilyenek. Ez a kakcser. Ebből tudod nézni azt, hogy valaki más megdugja a barátnődet. Szerintem ez fog történni itt Sümegen is. Na ez. Hát lehet, hogy nem ez történik, tudod? Lehet, nem ez történik. Ki tudja. Tiszta vagyok. Kérhet nekem egy számot? Ki? Jaj, de ne ilyen rákos zenét. Azt már kértünk, az sírt. Nem baj, ott sírjak, legalább nem fog fájni a fejem. Ki akarom még sírni? mindig fáj a fejed. Igen. Ki akar
akarja sírni magát a rák miatt, vágod, és de a Herbie megmondja, ne rákos zene, ne legyen rákos zene, mert sírt már. És ezt is elmondja. Rákos a csaj, és a Herbie ott viccel vele mellette. Igen, elég kemény. Nem az, majd amikor ő jön. Ja, most te jössz. Az enyémet nem adom át. Majd az enyémet mindjárt. A rákos, hanem dögöljön meg lesz, mert nem fogok izét hallgatni. Oh no, man. Szerintem nem, hát erre nincsenek szavak, bazd meg. What the hell? Ez a véleményem. Röviden. Mi pólón van? Jó kis minyalak, te somsz. Rákos vagy, dögölj meg, és ez mi a hozzáállás? Hát ez a Herbie-féle hozzáállás, haver. A rákos, hanem dögöljön meg lesz, mert nem fogok izét hallgatni. Érdemes nézni a Palinak a fejét. Annyira ez a kínos mosoly, tudod, ez a fú, geci, nem akarok itt lenni, meg akarok halni. Mindjárt. A rákos, hanem dögöljön meg lesz, mert nem fogok izét hallgatni. Mulatóst. Dobba 2 év alatt még jó sokszor jövök majd ide. Ja, remélem hamarabb meghalsz, hogy én annyi mulatóst hallgassak, amit kér a fanatik. Remélem hamarabb meghalsz, geci, hogy ne kelljen azt hallgatni, amit ő akar zene. Vágod? Erre bedobok egy TikTokot. Nagyon kedves ember ez a Herbie, nem? És ezek a rajongói, akik Erdélyből jöttek le hozzá autóba. Új barátok. Le kéne rúgni a Herbertet amúgy. Hát. Volt már olyan streamje, ahol megverték őt amúgy, szóval én megnézném újra. Vicces lenne. Nem emlékszem. De volt valami ilyesmi, azt hiszem. A Kopasz, az a Kopasz, igen. Kopasz nevű tag. Az lesz az. De az az csak ilyen felszopó. Streamet olyan címmel, hogy utolsó videó. 2 órája. Csak tagoknak streamet, utolsó videó címen. Ajjaj, biztos real. Na nézzük tovább, figyelj. Nem akarok mulatóst. Ha meghal, ha nem. Hát ő nem az egy baj. Hát ő rákos, nem egy. De miért mulatósa? Mert tudják, mit utálok. Felkészít a túlvilágra. Milyen vallású dumogó. De mondogass már Peti ezt a lánynak, nem vicces. Hát igen, amikor már saját nézőid is mondanak ilyet, az egy kicsit durva. Megkérdezték, hogy miért visel parókát a vendég, és erre mondta Herbie a választ. Tehát a parókás kérdésre ez volt a válasz, hogy hát rákos, bazd meg. Hát igen, ez elég kemény. Legyen rákos és ordíts a fájdalomtól, vagy 5 évig te munkakerülő fasz. Majd te kellene, hogy felfordulj gyomorrákban attól a sok szartól, amit megiszol sümegi patkány. Gusztustalan féreg, csodálkozom, a másik gyerek nem verte szájba ezt a 15 dekás alkoholista koldus férget. Hörbike, majd amikor kurva anyád is rákos lesz, akkor viccelődj ezzel a féreg. Talán majd most észhez kapnak, hogy soha többet nem mennek a közelébe sem. Valahol itt pofázik rólam valamelyik. Discordon röhögtél? Aha, itt lesz. De miért akarod az arcot? Ó, köszönöm. Szóval jót ad mindenkinek, ugye nem gyerek már. Na jött a 22 vagyok, srác. Így. Ez én vagyok? Így. Jaj, de csúnya vagy belőle. Milyen a fuvat? Nem, azt nem én mondtam. Ez nem én leszek. Ilyenek? Aztán én nem fogtam végig az egészben. Ott nem bírtam ki, megszólaltam meg. De miért akarod az arcot? Miért akarom az arcot? Miért akarom az arcot? Te meg benne sem vagy a képben, de a hangodon hallatszik, hogy kövér vagy. Mi van? Valaki mást akarok egész nap fikázni, és ez a srác, amikor 4-5-6 éve felléptem, és ott volt. Mi van? Ez most a Citex? Most a Citexről beszél? Tudod, nem a Citexről beszél, csak illik rá leírás. Szerintem nem a Citexről beszél. Nem, valaki az alcsöten. Mondom, hogy másra gondolnak. Fixen másra. Azért mondom, felesleges. Szerintem csak így kigondolt valamit. Hagyjad, fix nem. Azóta bárhányszor felléptünk live-ba otthon. Szóval egész életében ül a kibaszott asztalnál. Nem, ez nem a Citex, fixem. Be van kapcsolva neki ez a program, hogy hát ha összejön most már 20 év után neki valami csaj. A Discordon Ja, chat alternatív, tényleg, hogy a chat alternatívon valaki beszólt nekik, igen. a barátaival. Megvan, összeállt a kép, csak hát nem mindig érthető, amit pofázik éppen. Hát, mert a barátaival látják. A fiúcskáival vagy a Discordon röhögcsél,
És ez a kurva program megy egész nap, hogy hát ha lát egy lányt, akit lealáznak. És ezek bazd meg jönnek oda a live-ba, hogy az embetűs videót látta, ilyeneket nevel ki az egyik buziban, meg a többi normális gyerekből. Ilyeneket nevelek ki a gyerekekben. Hát igen. Fú. Ez a kibaszott végeredménye annak, amit most leművelnek az interneten, meg a TikTok óta, bazd meg, ilyen faszopó kis buzik. M-betűs videós vagyok. Még mindig M-betűs videós vagyok. Ennyire nem mer mond beszélni rólam semmit. Nem, ez durva amúgy. Szerintem amúgy felkészítették. Valaki biztos, hogy mondta neki, hogy nem, lehet, hogy nem érdemes amúgy beszélni rólam, mert biztos fel fogom jelenteni, és akkor ő megmondta, hogy hát nem vagy az ügy, és akkor egy normális épeszű ember mondta neki, de akkor sem, mert mindegy, mondta, hogy hadd menjen alkoholista szegény, csak nem mondja ki a nevét. Mutogatják az őket, meg a korosztályukat még jobban. 20 éves pasi, 20 éves nőt szít, hogy veri agyon a pofáját, meg ilyeneket mesélnek, az meg a lányok, amikor ezen a szörnyű felületen így mész tovább, azt megkérdezed, hogy mi szó. Jelen volt egy srác, akinek ízben a feje, azt meg akart ölni. Ezt a haverjúval diszkordolni. Hogy beszóltam a fúgymeg? Mater 29 mondja, le van drótozva, ha kimondja a névét átvált normális emberré nevető arc. Ja, az lehetséges. Az igen, kösz a pénzt. Amire akarod. Köszd, amire akarod, kérdőjel. Köszi szépen, uram. Kábítószerrel fogom költeni, hogy kibírjam ezt a sok hörvé videót. Kokainozva fogom nyomni a műsorokat. Valamivel fel kell tartani az érdeklődésbe azonkat, hogy ő iszik, akkor most már muszáj lesz itt valamit produkálnom, mert kezdek unalmas lenni. Szarnom kell. Hát akkor takarodjál. Az Koviubi, geci, azt tudja, hogy Koviubi. Amúgy csak úgy nézett ki. Hasonlított rá amúgy. Hoppá. Még a 20 éves fiúk, például Messengerre én nem nézek rá. Na ez geci. Fél óránként küld egy képet és hív telefonon, amit ugye nem veszek fel, le van némítva, csak SMS kapok arról, hogy nem fogadott hívást. Szexelni akar, YouTube-ozik, és pszichopata. Úristen, 20 éves, igen. És ez csak Ez te vagy, B. Martini, ezt tudja, hogy te vagy. Ezt tudja, hogy te vagy. az egyik volt itt. Ezeket kell. Barta Martin a neve. Nekem ez gyanús. A Miami. Igen, ez a Miami-nak a műve, az én művem. De ezt amúgy a Lat csinálta, aki itt a chatünkön van. Ez a lat.hörbi.hu. És ott lehet csinálni ilyen képeket. Úristen, 20 éves, igen. És ez csak az egyik volt itt. Ezeket termeli a Miami. A Miami. Én termelem őket. Hogy beszélgessenek egymással. Tegyünk össze két hülyét. Inkább eljátszunk. Beszélsz, patron? Ugyanazon a szinten vagyunk, hogy mit tudom, egy Minecraft vagy valami. Beszélsz, Aha, patron? figyelj, ez vicces lesz, úgy érzem. Nem kell eljátszani amúgy. Tényleg nem kell eljátszani, ez a legjobb az egészben. Ez a Manin gyerek, te nagyon egy személy. Ez pénz? Várj már, ez a pénz hangja. Sajnos holnaptól nem lesz rá lehetőségem, hogy nézzelek. Köszönöm az eddigi tartalmaid, további sok sikert. Puszi, Dani, 3. Ez mit jelent, Dani? Kösz a pénzt, de ez mit jelent, Dani? Ugye nem akarod megölni magad? Elköltözöl Afganisztánba? Mondd, hogy elköltözöl Afganisztánba, ugye? Szerintem csak elköltözik. És nem lesz internet ott. Egy omcsi táborban fogok dolgozni. Jó. Akkor megnyugodtam. Hát akkor ott az időzóna az egy kicsit szopó lesz, igen. Az igen, az szopás. De figyelj, a videókat tudod megnézni, meg hogyha fel vagy iratkozva, akár még a vodokat is, csak a chatre nem tudsz írni, amit tök szomorú, de hajrá, nyomod fasz. Daniel 48 mondja, rossz betűs Miami Vilis. Angolokkal beszélnek, ez kemény. Rossz. I will tell your mom you are here. Ajjaj, hallod, ez problémás. Tudnak más nyelven, mi ennél több nyelvet beszélnek, azt hittem a magyart is alig. Hörbi nézők is beszélnek 2 szót angolul, az kemény. Csak a dislike amúgy, nem? Nagyon fura ez. Dislike-oltam. Sümegi környéki roma egyesületnek eljutni a rasszistáskodásokhoz? Hajrá! Tehát, hogy helyre rakja valaki. Hát akkor meg megint az lesz, hogy megbántok a cigányok. És így félni fog. Úristen, engem bántanak itt tüzémink. Hagyjuk. Hogy mögöttük nem rács van. Hogy nem rács van mögöttük, csak azért, mert cigányok. És mondtak egy viccet.
ami neki nem tetszett, mert nyilván ízléstelen volt, de hát az ízléstelen dolgokban szerintem amúgy a Herbie otthon van. Tehát azért így közel kéne álljon hozzá ez a humor, de amikor ő kapja, akkor már nem. Tehát, amikor másnak a halálával kell viccelődni, akkor teljesen jól megy. De ha ő kap egy ilyet, hogy anyád, akkor felrobban és elkezd cigányozni, mint a szar. Mert valaki beanyázott neki. Ez férfias, bazd meg. Ez férfias. Nem működik már olyan jól a fütyi, lehetséges. Ez itt a probléma, nem? Tehát már nem megy olyan jól a fütykös, mint régen, aztán kicsit valahogy meg kell mutatni, hogy miben vagy felsőbbrendű másnál, abban, hogy fehér vagyok. Hát igen, sok mindent elértél, barátom, ennyi örömöd lehet az életben, hogy legalább fehér vagy. Ezen kívül más nem értél az életben, de ez sikerült. Majdnem minden videóban cigányozik, meg buziszik. Le kéne tiltatni a gecibe a csatornáját, és akkor utána már lófasz nem nézni. Még az a maradék ember se. Ne diszlájkot dobjatok rá, ilyeneket beszél, tényleg ki kell keresni azokat a videókat, amikben rasszista dolgokat mond, meg homofób dolgokat, be kell reportolni a gecibe, és el fog tűnni a picsába. Csak nem tudom, hogy hogyan van még fönn. Hogyha ennyien utálják őt, tudja, hogy reportolják. Hogyan? Hogy van még fönn? Azért, mert sok feliratkozója van, meg YouTube partner, meg verified. Vagy nem tudom, hogy mi miatt lehetséges ez. Zsidózás miatt sztrájkolták, és ennyi. Hú, az meg az jó szar. Megmondta a 40 kiló. Na megmondta 40 kiló. Aki az animét szereti, az okos ember nem lehet. És az Owen McHenry ezt magára vette, olyannyira, hogy kirakta Twitterre. De amúgy, figyelj, szerintem lehet okos ember az, aki szereti az animét. Viszont ha animés profilképe van, hát... Ha mondjuk Facebookon animés... Ha Facebookon valakinek animés profilképe van, szerintem akkor abban egyet tudunk érteni, hogy ő nem okos ember, ugye? Ebbe egyezzünk ki, az animések és jó magam között. Ha Naruto-s... Ennél még van egy rosszabb profilkép a fajta, amikor egy autó a profilképe valakinek Facebookon. Így bármilyen autó. De nem is a sajátja. Ilyen 64x64-es kép Cristiano Ronaldóról. Látom magam előtt, vágod? Látom magam előtt. Az ilyen 40 fölötti apukák, akik egy kurva nagy halat fognak, és lefotózták. És az van ott. Azt imádom. Tényleg. Esküszöm. Van olyan Facebook csoport, ahol az összes tagnak ilyen profilképe van, és tekersz lefelé, és csak ezt látod. Szop ki a faszom, de rég volt leszopva a faszomra. Fordítottam, azt kirépett. De elrontatja magát, azt hiszi, az Oria, vagy ki a faszom. Jaj! Mindenkinek be kell szólni valamit. Ez mi? Haverom kitalálta, hogy tekerjünk be Szamaxot. Nyugtató, szívjuk el. Tudod, te hülye vagy, vagy meg, várjál, előtt berúgok. És picunk lesz meg is sör. Na, hát kész. Elmentünk hozzá, ilyen házi buli feeling. Mindenki kidől, nekem már nem jutott fel, vagy meg lefeküdtem pont az ajtó elé. Szóval ha valaki jön be, akkor fejemet szétbeszta, de mondom, valamennyi helyet hagyok, hogy valaki... Várjál, előtte berúgok. Muszáj. Egyszer csak felkelek arra, hogy beüti a fejemet az ajtó, felnézek, és szinte egy tervőszállásba fölöttem az a haverom, aki ezt megtekerte, hogy bocs, csak pisálnom kell. Megy ki, de ezért én is felkeltem. Csirke 11-23 mondja, mondjuk azt nem tudom, hogyan bírja a csaj a tisztességes urunkat, Herbit. Erdélybe jöttek le hozzá, szerintem muszáj kibírni, nem tudnak hova menni máshova konkrétan, vagy nem tudom már, hogy... Megyek ki, és már a középső szobában, hogy utána nézzek, várjál már meg! És nem volt itt hangom. Szóval itt annyi hangom volt, hogy... És az, hogy várjál már meg azt a mondatot, meg bentről hallottam a szobából, mint az én hangom. És akkor visszanéztem, azt ott fekszek. És amit mondok, hogy Úristen, itt érzem, hogy nem jön ki hang, csak tátogok, de az ott meg mondja, hogy Úristen, szóval az felfelott, még mondtam, Úristen, várjál már meg! Onnan jött a hang, meg minden, csak én valahogy kiléptem magamból, és elmentem odébb, de még mindig az beszélt. Ez kemény. És akkor vissza, hónes para. Azzal próbálkoztam, hogy visszafekszek magamból. Hát ez elég jó Szanaxnak hangzik, ezt nem tudom, hogy a Szanax csinálja Egy ilyet. kamu elszívta a Xanaxot a bolond Herbert. Szanaxot amúgy szerintem, hogy egy cigibe rakod, nincs is hatása, ez az egyik. Másik meg, hogy még ha orba szívod se, lesz ilyen hatása a Szanaxnak, tehát azért ez csak egy nyugtató. Na igaz, hogy még be is baszott hozzá, az nem tudom, hogy mit csinál.
Azóta is a testén kívül maragadva lehetséges, igen. És pont ugyanúgy, szóval hogy két kezem volt, és addig állítottam, hogy egy nincs, szóval hogy pont magamban vagyok. És akkor mindig kinyitottam azt mondom, felkelek, még mindig ott vagyok. És akkor még mindig, és akkor így bealudtam, vagy mi. Bealudtam saját magamban, mondom, inkább visszahozok, mert ki tudja, mi lesz ebből. Hát ha reggel visszamegyek, ha visszamegy a lelkem, visszatapad. Mert A kurva. erre mire kelek? Feljönnek ajtó, felnézek, haverom, bocs, csak nagyon kell pisilnem. Mondom, mit akarod már, egyszer, ez már történt, hogy mi? Az a miről beszélsz? És akkor már felkeltem, és akkor már én voltam. Hát ez nagyon jól hangzott, ez egy nagyon jó sztori volt. Biztos nem kitalálta. Azért ehhez elég keményen be kell gombázni, amúgy, hogy ilyen élményei legyenek, vagy papírozni, az meg. De hát, úristen, na mindegy. Mindig fürdesz. Te ezt fürdöttél az előtt. Na, én ezt hányszor hallottam. De már nem a cseten, hanem a nőktől. Na már nagyon sokat fürdik biztos a Herbie. Milyen zajosak annak eddig. Pedig ez jó. Gyere, hóp, mert elektromos a postás. Mi a fasz? Ja, ez a hang. Mi a mehet? Megyek venni egy kis tojást. Hova megyek? Szerintetek gáz? Elég nagy kakk amúgy ez a faszi. Konkrétan a csaja a Herbiehez jött vele, és még a cseten is valaki ráhokizik közben, miközben így mondja, hogy megy tojásért. Az kemény amúgy. Ez a Pali, ez nagyon nagy kakk. Így vagyok. Én így mondom. Hova megy? Megérted? Ott ül, és alternatív Istenem, érci. csetezik. Alternatív csetezik. Cset alternatívnak hívják. is utazott. Cset A Black alternatív. Marketen vett gombát a kajához. Mit csinálsz, mikor tőlem live-on megkérdezik, hogy szia, mit csinálsz? Hát van live-ozok, bazd meg. Ezt be kellett lassítani. Ennek mi értelme volt itt? Véletlen csinálta, azt Pedig mondom. mondja, amúgy efelő a példára, hogy agyhalál után is van elet. Tudod is valamit így be kell dugni az áramba, és így lecsukni. Van. Francia pirítós. Csináljunk olyat is? De abban nem lehet tojásos. Az külön. Ez be vannak tépve amúgy? Mindig a lába a legviccesebb. Mehetünk. Lehet amúgy, nem tudom, elég fura ez, amit most mondott a csaj. Hogy be kell dugni az áramba, és akkor lesz belőle szendvics. Nem tudom, szerintem azért furának hangzott ez a mondat egy felnőtt ember szájából. Ez a videó. Amikor színod a hülyéket, azt te is az vagy. Én csak egy pár kortyot. Hát az egy kortya Herbie-nek, barátom. Ezután jobban vezeti ezt. Give that man his car keys. Add oda neki a kocsi kulcsot. Most azonnal. Vagy amikor a nők azt mondják, hogy jaj, már a 40. születésnapom van. Ha mondom, örülj neki, hogy nem fiatalon haltál meg. 40. születésnapomon nagyon berugunk. Hát de rákos vagy, nem vagy, nem érsz addigba. Azt a kurva ember! Nyomom a TikTokot. Köszi szabad. Ez problémás. Ez nagyon problémás, geci. Na most akkor ez még egyszer, jó? Így kell elrontani a hangulatot. Hát de rákos vagy, nem vagy, nem érsz addig, bazd meg. Mindig elfelejtő, hogy rákos kurva jó. Ez nagy poén, nem? A csaj pasia meg ezen röhögni, hát nem tudom, kínjába szerintem. Nem tudom, én így lehet, hogy ennek így nem. Lehet, hogy nem így. Vagy lehet, hogy valaki így próbál meg levezetni nevet rajta. Lehet, hogy ez segít. Nem tudom. Meg hát legyen egy kis betépve. A marihuána az lehet, hogy segít amúgy a rákon. Szerintem nyugodtan szívjanak. Tényleg úgy néz ki amúgy, mint egy kicsit kész lenne, de nem tudom, én azért nem nevetnék, hogy rákos vagyok. Vagy az olyan anyját, vagy nem tudom.
Az is poénra venném, fasz tudja. De a Herbie-nek ettől függetlenül semmi joga nincsen ahhoz, hogy most ő találja ki azt a poént. Tehát azért most, hogyha van egy társaságban egy ember, aki tegyük fel, hogy a rákját így poénosan kezeli, hogy máshogy kezelje amúgy, nem akarnám azt, hogy sajnáljanak miatt az emberek, de azért a társaságban, hogyha valaki belülne egy ilyen rákos viccet 5 percenként, annak úgy lehet, hogy nem örülnék kifejezetten. Nem? Vagy nem tudom, hát, hogy csak én... Ja, van egy határ, igen. Meg sima lesz a pinája, amikor meghal. Kicsi van. Hallod, geci? Ez gatya, ez bazd meg. Ez mi? Már most ez hogy jött ide? Várjál, most ezt még egyszer. Viszont így bazd meg. Igen, felejtő, hogy rákos kurva jó. Itt az arcomosan. Meg sima lesz a pinája, amikor meghal. Kicsi van. Ja igen, a ráncok. A ráncokról volt csak szó, és egyből a halál megint. A halál meg a pina. Ez tényleg így... Istenem, azt nem hiszem el. Hát egy csaj mutogatja, hogy az arcán nincsenek ráncok, és akkor a Herbie benyög egy ilyet, hogy sima lesz a pinája, amikor meghal. Meg nem szült szét. Még nem szülte szét. Hát Herbie, a te barátnőnek se kell ettől aggódnia viszont. Hát nem kell félni. Hogyha az ember megdöglik, kihal a Deli családfa. Elfújódhatná ez a tukófasz. Kihal a Deli. Hála Istennek, hogy nem szaporodik. Ne is szaporodjon, geci. Csajnak van gyereke? Ennek a csajnak? Aki itt van nála? Hát akkor már pont, hogy szétszülte, nem? Hát akkor már azt mondaná a Herbie. Ha már van egy gyereke, akkor megatja. Hát mondjuk nem, mert azon is van lyuk, ugye? Csak nagyobbnak gondolja, vagy nem tudom. Pedig még szeretnék egy gyermeket is. Azt hittem ráncos pina, hogy meghalok. Mert általában az van a bakancs listán, nem a szülés. 3 év múlva meghalsz, és nem sok szexet akarsz, hanem sok gyereket. Hát én is akarok gyereket, de... Tényleg szépen az a sok. Ne tőlem. Vagy hogy mondják, akarok gyereket, csak ne tőlem legyen. Az a baj, hogy aztán nagyon kedvi lesz. Ja, 14 éves lesz a tiéd, itt nyugodtan kivégezhetjük live-ba. Mi van már? Jó, szerintem most. Ez. Hogy tudnak ezen nevetni. Nem tudom, geci. Az a baj, nem tudom sajnálni ezt a 2 fajankót se, akik a köztudottan szellemileg visszamaradt emberhez elmennek bulizni, megrajonganak is érte. Real, amúgy real. Nem is azt mondom, hogy sajnálom őket, hát ők mentek oda, de ez amúgy nem hiszem, hogy a YouTube-nak már így belefér. A csaj esetleg, hogyha nem hal meg, és lesz gyereke, és nokedli lesz, akkor kivégezhetjük simegen, ezt mondta a Herbie. Mert hogy nokedli lesz. Hát nokedli! 14 lesz, és akkor nokedli lesz a gyerek, akkor már. 14-től fölfelé nokedlik a gyerekek, nem tudom meddig, mert én is nokedli vagyok. De lehet, hogy ez 14-től ilyen személyiségfüggő, vagy nem tudom, hogy mire gondol. Ez hogy függ össze? Hogy függ össze? Hát nem tudom. Nem ittam még annyit, hogy rájöjjek. Ki most az emberséget belőle a köműves aktímen? Hát szerintem még benne alapból se volt sok. Valamint amikor a 14 éves gyereket mondta ugyebár, hogy Egy járőrkocsit minimum. Nem ment el itt kopósan. meg, hogy kurva anyádat, most már tényleg megöllek, meg késtorokoszt kész. Az lehet, hogy nem egy jó dolog, szintén. De badleg ilyen nincs, aki Herbit rendszeresen követi, annak is hasonló lehet a baj a toronyba. Ilyet nem mondunk, geci. Hát nem, de nézd meg, hogy az embereknek se tetszett, meg a kommentek is le vannak tiltva. Amúgy szerintem ezt így timestamp-el, meg mindennel simán be lehet reportolni, én azt mondom. Violent adults fight, youth violence, teljesen jó. Timestamp. Tessék. Hát bazd meg. Reportoljuk szarrá. Hát azt mondom, hogy reportoljuk szarrá, ez mindenkinek a maga dolga. Én nem kérek meg senkit arra, hogy reportoljon, de én azt gondolom, hogy ezeknek a tartalmaknak nem kéne fönn lennie, mert ez viszont nagyon-nagyon durva. Nézzük tovább. Még visszatekerek egy kicsit, hogy élvezzük. 14 éves lesz a tiéd, itt nyugodtan kivégezhetjük live-ba. És ezen nevetnek, hogy kivégeznénk egy gyereket, geci! Nem hiszem, hogy az én humorérzékem rossz. Live-ban, igen. Fontos. Őt verték? Igen, őt verték gyerekkorában, de csinált is videót erről, hogy az apja megverte őt, meg bebaszta izéba,
szekrénybe, és akkor lehúgyozta őt az apja ruhákkal együtt, meg ilyenek, elméletileg történt ilyen. A mostani fiúgyerekre értette? Jó, hogy az... De tudja, hogy van már egy gyereke? Várjál már. Csak az a baj, hogy aztán nagyon kedvű lesz. Ja, 14 éves lesz a tiéd, itt nyugodtan kivégez. Ja, hát igen, amúgy tényleg nekem van egy gyereke, csak még nincs 14 éves. De hogyha 14 lesz, akkor kivégezhetjük. Hogy mondhatsz valakinek a gyerekéről ilyet, bazd meg? Ott van melletted egy anyuka, és azt mondod, hogy live-ba kivégezhetjük a gyerekét. Mi a faszom? És rám mondja, hogy én fenyegetek halálosan 3 éves gyerekeket. Úgyhogy neki járnak ilyenek a fejébe. De ő azt mondja, hogy én kivetítem a dolgokat az emberekre, meg hogy én a pedofilokat azért kapom el, mert én is pedofil vagyok, meg ilyenek. Hát akkor ez mi, ha nem a kivetítése a dolgoknak, amíg a fejedbe járnak, bazd meg. Droxon mondja, én már rég nekiugrottam volna a csávó helyébe. Azt a kurva geci, mi a fasz? Nagyon okos voltál. Köszönjük, hogy értelmes vagy belőle. Hát igen, ott a Hope a legértelmesebb hármatok közül, ebbe egyet tudunk érteni. A Hope-ba szorult a legtöbb értelem azért, így hárma, hogyha összedobják az IQ-jukat, még lehet, hogy akkor se lesz olyan sok, mint a Hope-nak. A Pali az nem az apja. Aha, értem, hogy csak a csajnak a gyereke, a Pali az nem az apja. Hát de én akkor is pofán vágtam volna, hogy ilyet mond. Még hogyha csak a mostoha gyerekem is. Akkor mondás kenyér. Rajta. Francia pirítós. Francia pirítós. Ebből meg felvered a tojást. Köszönöm, nagyon rendes. Sosem mondja, hogy vagy, de magázóknak a románok. A románok? Nem is románok, Erdélyből jöttek. Hát na most ezen jól meg kell sértődni itt a Trianon napján. A Trianon szent napja után egy nappal. Jó megmondta. Ez igen. Hát nekem itt fáj. Jaj, de fáj a Trianon. Itt a könyökömbe. Azt a kurva, most nagyon fáj. Az, amit most mondott a Herbie, hát ezt nem is tudom, hogy fogom ezt. Az egész testem fáj Trianon miatt. Hát a Herbie-nek hozzatok már morfiumot. Nagyon fáj. Ja, Istenem. Hát a Herbie-nek nem fáj, úgy látszik. Nem baj, mi igazi magyarok vagyunk. Ő nem. Ő csak egy gelesztás koldus. Egy gelesztás aljadék. Egy proletár. Ebben kell összevenni, ebben rakod a kenyeret, jó? Mert nincs tiszta tányérom. Még kell ezt a pöszebeszédet, hogy nincs tiszta tányérom. Így mondja az ember. Hagyjuk már. Ember, itt vagy 50 évesen, bazd meg. Szedd már össze magad, bazd meg. Ez a Herbie Riz. Így kell beszélni lányokkal? Azt mondta, a lányok csípik. Tényleg ezt a beszédet, ezt csípik a lányok? Amúgy nem így volt, várjál már. Hát emberek vagyunk, nem szabad egymásra mondani rosszat. Na most ez hogy van? Várjál már. Mi? Várjunk már. Pont. Pont. Ennyi. Ez ilyen egyszerű. Mint a halottak. Szerintem a manin gyerek egy köcsög. Egész nap velem foglalkozik a YouTube-on. Velem nem basz ki, én az anyját kúrom. Egy akkordot se találtál szerintem. Ne nézzél ilyen embertű videósokat, hogyha ilyen hülyéket gyárt. Az én vagyok! Kibaszott bűnöző geci videósok. Ezek még az anyjukat is megbaszotnák egy 10 forintért, bazd meg. Basszató geci, ládás. Egy drogbáró halálosan megfenyegetett egy 3 éves gyereket, hogy megöli. Manin, az e-mailen. Fú, ő az a faszkalap, geci. Az én vagyok, az én volnék. Igen, az új videót nem nézték meg elég sokan amúgy, srácok. Írjatok már egy algoritmus segítő kommentet, kösz. Mi az, hogy 10 000 megtekintés 4 órája? Hagyjuk már. Akkor húzzál el külföldre, te állat. BKK és Mávírot lesz nekem. Mi a faszom ez? Mit geci ez? Kőbánya Kispesten videózza a vonatokat, ember. Megy monorra, vágod? Monorra! A világ pöcegödrére megy a vonat és felveszi videóra. Azt a kurva. Ezek az emberek jönnek a politikai videó alá, hogy takarodjak külföldre. Na ez igen, a Fidesz elintézte ezt. Nézd meg, hogy ez a hely, ahol vagy, hogy néz ki. Hogy néz ez ki? Tiszta rozsda az egész. Undorító. Elhányom magam. Azt még fanolod a mávot, meg adsz nekik izét, hogy videókat csinálsz a kurva retkes vonatokról, amik nem érnek oda sehova időben, és undorítóak. Fú. Geci. Meghalok. Esélybe beázik. Az a jó ember, hát nem azért rakták oda, hogy te ne ázzál el.
Azt hiszed, hogy azért rakták oda? Hülye vagy ember? Az azért van odarakva, hogy szép legyen. Az a rozsdás szar kőbánya Kispesten olyan kurva jól néz ki. Ezt nem azért rakták oda, hogy ne ázzál le. Azt hitted, hogy te érdekedbe csinálnak valamit? Nem tesóm, az dísznek van ott. Ez a helyzet. A vasúthálózatunk nincsen annyira szarul kiépítve mondjuk egy Amerikához képest, de ha már ennyien használják a vonatokat, akkor lehetne egy kicsit jobb is, nem? Hogyha itt ez az elsődleges közlekedési faszom-baszom. Valaki azt írta, hogy nem tudja nézni a videóimat mostantól, mert politizáltam. Azt figyeljétek. Nem tudom, olvasod ezt a kommenteket, de szerettem a régi videóidat, viszont a mostaniakat sajnos nem tudom élvezni. Nem azért, mert fideszes vagy ellenzéki vagyok. Akkor melyik vagy barátom? Agyhalott? Vagy hogy? Na mindegy. És szeretném tudni, hogy visszatérsz a régi stílusú videódhoz, vagy továbbra is politizálsz. Kérlek, írd le a kommentem alá. Köszi! Szerintem ez szerintem a legkorrektebb, amit tudtam írni. Boldog karácsonyt, az jó lett volna, igen. Megint lúpolok, haló! Sakala, bum, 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 sakala, sakala, bum, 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 sakala, rabada, babada, bibidi, bum, rabada, Szia Manin, ha elfogyott a manit, csak szóljál, donételek százat, majd amit lesz, majd elszórjál, de ami a lényeg, hogy a mai streambe kerüljek be, kicsit hamis, te vagy a legjobb az egész kerületbe. Itt nyugodtan kivégezhetjük live.